Sziasztok srácok, ebben a mai videóban leteszteljük ezt a 2500 forintost, hát jó kis repülőt, meg egy 10 forintos papírrepülőt. Hát szóval arra felé fogok dobálni. Az első verseny az lesz, hogy melyik megy messzebbre. Ennek le is állítottam ide lentre a szárnyat. Aztán jön az a kis papírrepülő, ez a 10 forintos, most eldobom ezt. Eléggé messzire ment. Jaj, no. Ezt így eldobom. Ő győzött az első körbe, az első versenybe. Jó, második verseny. Melyik megy magasabbra? Felfele fogom dobni, és akkor el is dobom. Azért eléggé magasra ment. Na most jön a 10 forintos. Azért eléggé magasra ment. Na. Harmadik verseny. Na most ezt a kettőt összefogom, és amelyik magasabbra és messzebbre megy, az győz. Na most össze is fogtam ezt a kettőt, szóval ezt el is dobom. Ez leesett, egyből ahogyan eldobtam. Akkor ő győzött. Na hát akkor srácok, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és írjátok meg a kommentbe, hogy milyen videó legyen a következő. Hello!